Így, a ledringet átteszem mögém. Szóval, tegnap ott tartottunk, hogy a változatosság kedvéért megint kipurcantam egy csomószor. Úgyhogy most arra a következtetésre jutottam, hogy nem volt elég szegényből ilyen steampunk hajóst csinálni, hogy az erős cuccok majd megvédik, hanem lejjebb fogom venni a szintet, mert nincs kedvem még egyszer végigmenni az egész küldetésen, és belekampulni. Úgyhogy lejjebb veszem a szintet, beszélek a Gryffindor-es karakterrel, így megcsináltam. Neki jobb cuccai voltak. Aha. Money. Tehát nem ad Vegan Potion-t. Nagyon jó. Jaj, de jó, még egy sál. Már nem tudtam, mi hiányzott. És most megnézzük, hogy hogy tudnék szintet lépni, hogy könnyebb legyen. Settings. Te Ricsi, hol tudok rajta állítani, hogy a játék ne legyen ennyire nehéz? Most éppen én is a Hogwarts meg a City nyitom, már mindjárt megmondom neked. Lehet, hogy már nem fogsz tudni időközben. Oké? Mindjárt megmondom. Jó. Szóval Ricsi valószínűleg additional content. Options meg game, options is van game. Aha, olyasmit keresek, igen. Settings, na nézzük itt, hát ha lesz valami. Image calibration, motion blur, depth of field, film grain. Ó, balkezesekre is gondolnak, tök jó. Nem, még nem sikerült. Közben Ricsi nyomoz. Message of the day, na nézzük, mit mond. Megvan. Na hol? Rámész a settingsre. Igen. És a fölülről az 2, 3, negyedik opciót kell választani. Most nem, tehát ugye bal oldalt, amikor elmentél a settingsre, kell találnod pár ilyen kis karikát, ilyen kis kört, benne ilyen kis képekkel. Várjál, megyek a settingsbe, mindjárt követlek. Tehát van ez a könyv, azon belül van egy settings, igen. Bal oldalon kell látnod ilyen kis körmenüket. Igen, látom a körmenüket. A fölülről az 1, 2, 3, 4, pont a középső. Ahol ki van világítva a controller kb. Igen, ahol van egy ilyen kontroller. Igen. Á, a legelső, nem láttam. Akkor most easy-re rakom normálról. Köszönöm szépen. Hát ha most túlélem ezt a kalandot, aztán majd visszaváltok, nem akarok ilyen gyengusszal tolni.
Nézzük, milyen kabátja van most. Hát, ha jobb lesz, mint ez a kabát. Néha olyan jó cuccokat adnak, néha meg tök gagyi. Mind a kettő 19-es. Ó, ez tiszta bóbatonos. Legyen most akkor ez neki. Na így azért könnyebb. Aha, így azért könnyebb. Hoppá! Siker! Köszönöm, Ricsi, a segítségedet, nélküled nem ment volna. Mikor kell visszaállítani difficult-ra, vagy ilyen normálra? It is a book after all. Az az érdekes, hogy nekem ilyen L1-L2 kombót nem is adott. Az az ősi mágia, amivel most kinyírtam őket. Na mindegy. De nagyon köszönöm, mert már úgy untam. Tegnap 2 órát elpazaroltam ezzel. Na most már előrébb tartok a Mordekáros storyline-nal, mint a Gryffindor-essel. Popcorn zabálok. De szép, ez gyönyörű. Azt a... Kisfiú meg allergiás lett, vagy mi? You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor McCaw. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted Ő to is 5 Hogwarts as a évesen fifth year. kezdi, aha. I've never heard of another like us. Miss Morganoff, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately.
cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, Wield. you must first master all Ezt that felírom, Hogwarts és nagyon has sok to angolt offer. lehet tanulni ezzel. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Wield such ancient magic. Jó, felírtam. Annyira szép ez a játék. Te hol tartasz most, Ricsi? Még most volt egy ilyen kis ilyen labdákkal kellett versenyezni. Jaj, az nagyon jó, azt szerettem. Sebastian! Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? De rendes, elvitte helyette balhét. Revelio. Igen, ez még egy kicsit korai. Ezek jók, ez mindig jó. Ez is kéne a pénz miatt. Ez meg Gobstones. Hát igen, ez egy hosszabb kör lesz, mire mindet megtalálom. Valamit trackeljünk be, hogy legyen, mondjuk legyen ez a térkép. Leveszem róla ezt a sok vicces cuccot, mert nem szeretném, hogy így nézzen ki. Olyan, mint egy bóbátonos, tök menő. Ez is jól néz ki, nem rossz. Lehetne csinosabb a háta. Ó, ez karcsúsított. Ez nagyon jól néz ki, ez csinos. Most levesszük, és nézzünk mást. Milyen outfit van itt neki? Ezt már nem tudom felvenni, hogyha megvan.
Na mindegy. Na, meg is jelent a főküldetés, azt hiszem. Ezzel a sárgával ott oldalt. Kicsit gyors voltam. Hol van Sebestyén? Keressük meg szegényt, ne hagyjuk őt egyedül a pácban. Vagy ez nem a főküldetés? Nem is tudom. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelia! Haladok inkább a főküldetéssel tovább, aztán nézem a többit. Cica. Szíszá. Mi ez? You wanted to speak with me? I did. Hello. Ez úgy néz ki, I'm mint Harry Duncan Potter. Hogwarts. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. I suppose it must seem that way. I'm not sure it's justified. It's often been a matter of circumstance. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. They're adorable. Why would you be afraid of a puffskein? They seem adorable until one sticks its tongue up your nose. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. I'm sorry, but you have to admit that's rather clever. I do not have to admit that. Everett said the same thing. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumor has it, it's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. That sounds great. Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Nagyon szeretem a sidequesteket, tök jól lehet velük haladni. Általában mindig jó kis cuccokat lehet felfedezni. Ó, itt mi van? Most egy kicsit segít a játék. Ja igen, még mindig easy-n vagyok, bakker. I really have made a mess of things. Ez egy újabb küldetés lesz? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. Ja, ez az a beképzelt Gryffindor-es. creating my own charms,
Thought I'd prefer. Igen. My arms get so tired carrying them around. But I must Erre have emlékszem még a confused the Latin word Griffendéles for feather with játékból. bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Erre perhaps emlékszem. you could get... I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much... If you could collect them and bring them... Oké, és akkor ez lesz a kövi. Ide megyek. Visszamegyek a könyvtárba, és összeszedem neki a könyveit. Ez tök egyszerű lesz. Easy peasy, csak be kell gyűjteni őket a... Summoning bűbájjal. Revelio. I'm going to have to use Accio to get to those books. Jaj, még azt is megmondja, hogy mit csináljak. Only 4 more to go. De jó, az de jó jött volna hamarabb. Nem kellett volna átraknom easy-re a játékot. That's the best thing. Ezt elbénáztam. Ott van. 2. 3 more to go. Revelio. Ó, ott van lent. Ott van lent, ott van lent. Megvan, megvan. Gyere csak ide. Revelio. Na már csak egy kell. Dandelion key! Yes! Revelio. Hoppá, bement a restricted sectionbe. Ki fog még azonnal jönni? Megvan! That's the last book. Now to take them back to Cressida. Nem írt túl kedves dolgokat az osztálytársairól. Hoppá, fellöktem valakit. Mi van itt fent? Jó, de izgi.
Mi van fölötte? Revelio. Mi van ott? Most innentől kezdve akkor bármikor bemehet ide? Vagy hogy van ez? Milyen könyv ez? Hova visz? Bakker. Hát igen, ide nem volt idő lejönni. Vagy megállni, nézelődni, mikor küldetést teljesítettem. Ez egyre jobb. Hogy lehet oda feljutni? Kell legyen valami útja, módja. És olyan bajba kerülhetek, hogyha most itt vagyok? Revelio. Aha. De majd később kell visszajönnöm ezek szerint. Nem be, akkor menjünk tovább. Vagy menjünk vissza Cressidához, vagy ki ez? Hogy utak ki innen? Hát nem így? Revelio. Eltévedtem, segítség. Megvan. Visszamegyek a kis Gryffindor-es cimbihez leadni a noteszét, amiben csúnya dolgokat írt a csoporttársairól. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief! Thank you. I'll happily take the heavy load. Unless you want your classmates to know how you really feel about them, you might reward me for my time. Oh, you're not at all who I thought you to be. I wouldn't do that to you, Cressida. Only trying to teach you to be a little more careful. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. Revelio. Leviosa. Accio. Incendio. De menő! Hát ez nagyon menő volt. Dandelion ki!
Jaj, erre emlékszem. Possibly be as difficult as it seems. Hello. Ez is megvan, ezt átpörgetem. If I have the time, Meg kell keresni a majlepkéket, Lumosszal odavilágítani és összegyűjteni őket. Ez ilyen kis egyszerűke, csak időigényes, mert sok ilyen van. Azt mondja, hogy... Do come and find me if you stumble on something illuminating. Visszatesszük a Lumoszt ide. Na, visszatesszük. Nem mindig csinálja azt, amit én akarok, és az idegesít. Tehát kell keresni valahol egy majlepkét. Jaj, már segít is, hogy itt van, úgyhogy ezt az ízét ki fogom venni. Let's get you back to your frame, little moth. Little moth. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Lenora, I solved the... You did? Erre emlékszem. I found the location to pick... All very logical, Elizabeth. You have a knack for solving... Well, I'm glad someone... You have a knack for solving riddles. Emlékszem rá, hogy ezt elkezdtem megtanulni. I should have seen that. Rebellion. Hát, ha van itt is valami. Ja, itt van a gang. Úgy állnak ott, mint valami drogdílerek. Rebellion. Oh! I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Oh, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Rebellion. Ez egyre izgibb. Nem tudom, hogy mi lesz itt, de ez tök jó. Menjünk tovább. Oh! Dandelion Key-t hallottam repülni. Igen, a furiláda, amit még nem tudok kinyitni. Hol volt ez a kulcs? Hallom, hogy valahol itt van, de nem látom. Aha. Hol van? Merre van? Nem hallhatom rosszul. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Ó, ez valami matekos feladat lesz. Erre fel kell kötni a gatyámat. Majd. Azt tippelem. Rebellion. Most nincs itt a kulcs. De itt, mint hogyha jártam volna már a... Apá, bocsánat. Aha, megy a Trilóninak a termébe. Ládikó! Loot ládikó! Yeah!
Such a shame, easy-n játszom, de jobban pörög. Itt vannak a demigis szobrok, ezzel még nem döntöttem el, mit kell csinálni. Nem. Akkor valami más lesz majd. Ó, tehát új a suli. Van a bájtal, vagy mi ez, nem bájtal, Divination, jóslástan tanár. És ő lenne az. És mond valamit? Nem mond semmit. Akkor én most lemegyek innen. Legalább felfedeztük ezt a részt is. Annyira cuki ez a karakter, itt szaladgál, legyen meg. Pedig én akkor is itt hallottam azt a kulcsot repülni. Na mindegy. Mentek egyet, mert nehogy elveszten ez a sok minden, ami most történt. Most végre történnek dolgok, nem úgy, mint tegnap az a küszködés, ami volt. Ja Istenem, olyan mérges lettem. Gír. Milyen gíred van most? Ja igen. Ó. 2. Vagy lesz mit eladni megint. Collections. Csomó mindent eladtam már, hogy legyen pénze. De semmi jó cuccot nem lehet kapni. Persze a másik játékmenetben csupa jó dolog volt. Na most ezt szeretném. Ezt a mellékküldetést megcsinálni. Ja, és menteni elfelejtettem tényleg. Pedig azért jöttem ide. Olyan az agyam, mint a mai lepkének néha. Na jó, nem, ez gonosz volt magammal szemben. Gyakorlom a pozitív self-talkot, nem mondok ilyet. Hoppá. Sorry. Itt még nem voltam, ez nagyon jól néz ki. Jaj, de gyönyörű cseresznyefa. Hát ez szebb, mint a Harry Potter filmekben, komolyan. Hatalmasabb, látványosabb, nem tudom, gyönyörű, olyan, mint egy japán kert. Revelio. De szép. Itt le kell menni, vagy? Igen. Ah, az igen. Úszni fog? Ja nem, meg kell kerülni ezt, de hülye vagyok. Szegényke. Ja, ezt még nem tudom, hogy kell kinyitni. Még ennél is lejjebb, hogyan? Ki? Nem tudom. Hogy kell még ennél is lejjebb jutni? Be lehet itt menni valahogy? Valamelyik üvegházba, és esetleg onnan?
De gyönyörű! Wow! Annyira szeretem ezt a játékot, hihetetlen. Katedrára nem léphet fel azért, hoppá. Aha, ide még nem tud menni. Korai lenne ez a küldetés, vagy mi? Lehet. Nézzük meg, mit választottam. Azt mondja, hogy... nem írja. Find the hidden herbology corridor. Gyönyörű. Gyönyörű. Én nem voltam oda a gyógynövénytanért, mikor olvastam róla, nem is fejtették ki, de nem is volt ilyen szépen több szintásra, meg ilyen álomkertszerűségre megcsinálva. Revelio. Hű, de izgi, tök jó. Miért van itt ilyen nagy plac, majd harcolni kell, vagy mi lesz itt? Ennek itt biztos lesz valami funkciója. Dirigible plums. Feje lefelé, vagy felfelé nő, ahogy itt nő ez a retegszerű narancssárga gyümölcs. Szóval valamilyen elfogadhatatlanról szól. Itt valami még lesz, csak nem most. Lehet, hogy ide majd később jövök akkor vissza. Rövid technikai szünet következik, ugyanis elszaladok a mosdóba, de mindjárt jövök. Nem állítom le a streamet. Egy pillanat és visszajövök.
Szóval, annyi Harry Potteres bögrém van, de most pont nem egy olyanból kávézom, úgyhogy cheers mindenkinek. Folytassuk ott, ahonnan abba hagytam. A pipi szünet előtt. Hoppá! Ti is hallottátok, amit én? Bizony, hallottam ám. Ott van! Kövessük, kapjuk el. It's a relief to finally have an answer as to why that portrait was empty. Hoppá! Yes. Ez könnyű volt, vissza fogom rakni egy másik szintre majd. Begyűjtöttem? Be, jól van. Olyan, mint én mindig visszamegy megnézni, hogy jól csinálta-e. Hoppá, fellököm az osztálytársakat. Nagyon fognak szeretni engem érte. Csak jól láttam. Ó. Szegényt összeütötte a troll. Egy troll! Ó, de creepy, ez forog utánam. Ez nagyon para. De várom már, amikor ki lehet nyitni ezeket a lakatokat, ez tök buli lesz. Ó, alkonyodik. Jaj, rossz felé jövök. Hát akarta itt nekem valami a képernyőt. Így már jobb. Hoppá! Hoppá, hoppá, mi van itt? Nincs olyan növény, amit lootolhatok? Nincs mi? Hoppá, mi van itt? Menjünk innen, mert megcsípnek ezek a varázsméhek, varázsposzméhek, vagy mi a bánat ez? És itt miért nem tud felmenni? Valami suli határ? Akkor ez mégsem annyira open world, mint gondoltam. Itt lesz a lejárat. Nem.
Ez kicsal engem a suliból, hova visz ez? Megvan! These dry vines are one spark away from becoming kindling. Van egy ötletem. Incendio! Incendio! Yes! Cool. Ricsi, neked milyen a játék? Most képzeld, most fogok varázspálcát. Jaj, az annyira jó, ott nagyon testre tudod szabni, 3 féle van, van unikornis szőr, van sárkány szívizomhúr, és van Phoenix toll. Harrynek és Voldemortnak Phoenix toll volt benne. Párom azt mondja, hogy nem tudja, miről beszélek, aranyos vagyok. Szoktam mondani, hogy olyan vagyok, ilyen ennyit ért abból néha, amikor beszélek. Seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. Incendio! Reparo. Incendio! Tessék? Jaj. Ezt inkább nem kommentelem, amit most hallottam. Enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. De fut, ha rásüt a fény. Nem szereti a tüzet ez a növény. Megnézem, hogy hát ha van itt még valami, nem akarok egyből kifelé tendálni.
Aha, tehát fákja fényeket kell gyújtani, mert akkor sikerülhet. Mi van itt? Most egyébként nagyon sok ismerősöm játszik a Hogwarts Legacy-vel, és hát elképettem, mikor hallottam, hogy a hugrabugos storyline teljesen más. A Mardekárosat meg a Gryffindor-eset kipróbáltam, de ott olyan óriási nagy eltérést nem tapasztaltam még, inkább csak a sidequestekben, de hallottam olyat, hogy aki a hugrabuggal kezd, nekik már volt repülés órájuk, én meg azt nagyon várom. Hát én most ezeket itt előre begyújtom, nem biztos, hogy jó ötlet. Rebellion. Ez az a titkos folyosó, amiről szó volt? Ja, jó, oké. Tehát ez gyönyörű, ez nagyon tetszik. Hoppá, itt van valami. Greenhouse tree. Szerintem ide fogok még jönni, már csak úgy szórakozásból is, mert tök jól néz ki, nagyon szép. Ja, mindegy, valamelyik irányba fel kell jönni ezek szerint. Jól van. És most ki? Sajnálom, hogy el kell innen menni, mert nagyon szép. És most megyek és elmondom a Cimbinek, hogy megtaláltam a korridort, és hogy gyűjtöttem ilyen Venomous Tentacula cuccokat. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Besötétedett. Nagyon szépek a fények. Have you found anything to prove my bravery yet? Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunking for good. Nem When I lesz show annyira önző, nem everyone in the tartja common meg. room tonight, this will show everyone how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. De aranyos. Thank you for all of Megmentették your a help. becsületét. No more Puffskein Dunking for me. Ezt elmentjük. Ó, mi ez? Ezt nem is láttam eddig.
Mi van itt? Hello, Zenobia. What? I need someone to collect. Hát ez még nincs kész. Ezt kéne megnézni, hogy ez micsoda még mielőtt visszajövök. Revelia. Nem baj, haladjunk a storyline-nal akkor. Ez mi az? Fantasztikus az a játék. Lehet vele nézelődni, lehet vele felfedezni, elképesztő jó. Revelia. Valaki bájtalt főz. Aha, vajon neki hol lehet a képe? Nem tudom, majd megkeressük. A képkeret, amihez tartozik. Hoppá! Lesznek itt még izgi helyek, amiket fel lehet fedezni. Amik felfedezésre várnak. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's inconceivable? Nem ismerem ezt a szót. Visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. De aranyos. Jó, ki van tépve egy lap belőle. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Ajjaj. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful. Salvage? Ezt sem ismerem. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory?
In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. Now I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. De aranyos. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Hát igen, még meg kell köszönni a csávónak, hogy nem árulta be. Ez a fiúcska nagyon nagy segítségére volt. De ez a mentor is nagyon jó arc, bárcsak mindenkinek ilyen tanára lenne, hogy tényleg azt mondja, hogy alig várja, hogy lássa, hogy mit fejlődött. Oh. It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Hoppá! Mondjuk inkább párbajozni akartam, de így se rossz. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Na, most egy csomó izgi feladat van. Szerintem hamar csináltam meg ezt a herbologist cuccot. Most elég sokat használtam az incendiót, lehet, hogy ezt felcserélve kellett volna csinálni, mert akkor ezzel már meg is lennék. Szerintem elmegyek párbajozni egyet, úgy lenne logikusabb amúgy a sorrend. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones.
Nézzük, mi van itt. Most keresem azt a helyet, ahol a párbajszakkör van. Sajnos elfelejtettem felírni. Azt hittem, majd mindig jelzi, de ezek szerint nem. Gyönyörűek ezek a rajzok. Akkor ezzel kezdek. Az a terv, hogy szerintem még egy negyed órát játszom, aztán ebédszünetelek, kimegyünk egy kicsit csavarogni a párommal, este pedig folytatom. Hogy én folytatom? Te mit folytatsz? Folytatom, ahol te tartasz. Az biztos, hogy az én storyline-omban nem fogsz belenyúlni. Nem fogsz belenyúlni. Akkor nem megyek veled kirándulni. Akkor menjél egyedül kirándulni akkor. Nem érdekelsz akkor engem. Á, nem érdekelsz. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Most fognak visítani, jaj. Ez mekkora meg. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease.
Jó is lenne, ha így menne. I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Ez egy nagyon gyors óra volt. Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all... I wonder if hippogriffs like... I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. I should think Professor Garlick would be more careful with her mandrakes. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Did you know that you can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Így van. Jaj, van egy követőm. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Ó, ez lesz az én kis cserepem. Make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. 9 perc múlva lehet jönni. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Cuki ez a tanárnéni, ez aranyos. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, well, thank you. Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Here. Prepare it. Hold L1 and adapt R to open it. Look at that! They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. It saved her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Ez nagyon vicces. Olyan, mint egy takó, ami harap, és ezzel kell dobálózni, ez jó. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class.
Take your time. I'll see you back in class. Ez nagyon vicces. Lenne egy pár ember, akit megdobnék ilyen harapós káposztával, de mindegy, nem akarok gonosz lenni. Tessék, Ricsi? Dehogy is! Te még attól messze vagy, hogy téged harapós kínai kelkáposztával megbombázzalak. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragonhide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Hope those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. Revelio. És most nem tud vele beszélni? Hát kihúzta a seggét a bajból. Potions class. Yes. Keverjünk mérget. Are as necessary in the greenhouse as in the Great Hall. Hoppá. Hát akkor hogy jutok én idebe? Ja, rossz felől jövök. I heard you got caught up in that Hogsmeade attack. És most hozzávághatok mindenkihez ilyen káposztát, aki nem tetszik nekem? Vagy hogy működik ez? Lehet, hogy igen. Na most mit csinálok? Hogy jutok én idebe? Shouldn't there be Aurors or someone from the Ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade? Professor Black would never allow that. It would all that on Professor Sharp's desk. I bet he knows more than he's letting on about the Goblin Rebellion. Hoppá, mi van itt? Ajándék nekem. Kicsit gyors voltam. Na nézzük. Yes! Jaj nem, még mindig easy-n vagyok, akkor azért pörög ez a játék ennyire most. És tök sok mindent csináltam. Múltkor 2 óra alatt nem haladtam annyit, mint most fél óra alatt. Na kiabálta a tanár. Potions is one of the most challenging and hazardous ez izé lenne a Johnny Depp. Te hallod, Richie, van egy Johnny Depp-szerű bájtaltan tanár. Both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Az jól jön. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp.
The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Ez egy ilyen tipik Johnny Depp karakterszerű fazon. Na már rosszul kezdődik, olyan kis bénán fogja. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. Revelio. My Wiggenweld potion's utter rubbish. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin. Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients through another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Very well. I'll bring you a Fwooper feather. Brilliant! Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Vajon hatással lesznek rá ezek a döntések, hogy hajlandó lopni a csávó kedvéért, vagy mi lesz ezzel? De jól néz ki. Ellop valamilyen üzit is innen. Portenberg's had an increased amount of... Aha, tehát egy csomó élénk dolog történik a Portenbergsben, ami ugye ott van az Abszolúton, azon belül is a zsebpiszok közben. Ugye ezeket a sötét cuccokat árulják. Több auror kell, aha, hol van.
Meglopjuk a tanárurat, 47 galleonnal. Mi van még itt, amit vihetünk? Nothing. We can go back. Stations organized and free of clutter. Here's the fupa feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Endurance potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Ez nagyon izgi. Nem voltam soha egy nagy kémia fan, de ez nagyon jól néz ki. Aha. Kész is van. Csinálok egy ilyet is, hogy legyen. Jaj, nincs hozzá horklum juice-om, akkor azt majd szerezni kell. Mert tudom, hova jövök, és akkor nem kell vásárolgatni. That's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to... Bakker! Dragon Dog! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor, again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Oopsie. I brewed an Edurus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Revelio. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Megdobáljam káposztával? Nem fogom. Aha. Tanul majd bájitalat is készíteni. That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. Na most elmentem, és majd folytatom. Ez izgi volt, eddig ez volt az egyik legjobb játék streamem szerintem. Fú, de csúnya sapkák, ezeket majd viszem eladni. Aztán bízom benne, hogy kap majd valami jó kis cuccot. Aha, ez a Quidditch talár, ez jól néz ki. Reméljük, hogy ez nem fog úgy betelni olyan könnyen, mint a többi. Mint a gíreknél.
Na, mit kapok? Kapok valamit? Ez nem annyira tetszik. Fogadjunk, hogy a Dark Arts Packben sokkal jobb cuccok vannak, de nem akartam rászánni 4-10-est. Majd kövi hónapban. Esetleg, ha úgy alakul. De mentsünk. Mindjárt 13-as szintű leszek. Yay! Hát, akkor ezt elmentettem. Sziasztok, és este találkozunk. Szép napot mindenkinek, szép vasárnapot!